Sziasztok! Ez itt az LNK csatorna, a legnagyobb különbségek csatornája szerte a nagyvilágból. Ha most jársz itt először, ne feledkezz el feliratkozni, és amennyiben szeretnél értesítést kapni a legújabb videómról, csak kattints be ezt a picike kis harangot. Mai téma az elektromos autók. Az elektromos autó gondolata nem is annyira mai, modern elgondolás, sőt körülbelül egyidős a benzinhajtású autókéval. Az első ilyen autót az angol Thomas Parker fejlesztette ki az 1885-ös évben. Azóta persze sokat változott a világ, és a 90-es évekig nem is igazán lehetett olyan elektromos autót kapni, ami felvette a kesztyűt benzines vagy dízeltársával. Hol a külseje vagy a hatótáv volt az emberi elvárásoknál silányabb. Azonban az aksik fejlődésével és a földünket veszélyeztető károsanyag kibocsátás miatt kénytelenek voltak az autógyárak valami tarthatóbb, megújuló megoldást találni. Mára, 2020-ban a legtöbb magára valamit is adó gépjárműveket gyártó cég palettáján megtalálhatóak elektromos meghajtású gépjárművek. A mai videóban a szokásomhoz híven szintén háromféleképpen fogom nektek megmutatni a legnagyobb különbségeket az általam ismert elektromos autók között. Az első szempont, ami szerint itt össze lesznek hasonlítva az autók, azok velük megtehető maximális távolság egyetlen töltéssel. Vagyis 100%-os töltöttséggel normális hétköznapi használat mellett milyen messze lehet eljutni vele. Mondanám, hogy ez csak az akkumulátor méretétől függ, de ezzel nem mondanék igazat, mert nagy akkumulátor, nagy súly. A kínálat hatalmas. Nézzünk meg párat ezek közül, összehasonlítva őket a gyárlag megadott adat szerint. Normál és téli használat mellett. Nem kívánok minden autót külön boncolni. Erre készült számtalan kiváló alkotás más youtuberektől, influencerektől. Az első megvásárolható elektromos autó még az 1890-es években látott napvilágot, és csupán 50 km/h sebességre volt képes, mind ezt 120 km-en keresztül. Most ugorjunk 100 évet, és a 90-es években a General Motors által forgalmazott EV1-es, melyből mindössze 1120 darabot gyártottak, és azt is visszavonták és bezúzták. Még dokumentumfilm is készült belőle, mivel a vásárlók olyan elégedettek voltak autójukkal, hogy sztrájkoltak annak elpusztítása ellen. Címe: Ki ölte meg az elektromos autót? Ezt az autót kétféle aksival lehetett kapni. Savas aksival, amivel 126 km/h volt megtehető, és nikkel metálhibrid aksikkal, amivel már 228 km egyetlen töltéssel. Manapság ezek a számok már nem olyan lenyűgözőek, mivel lítium-ion akkumulátorok használatával és számos fejlesztésnek köszönhetően 3-400, sőt még ennél is nagyobb hatótávot kapunk. És el is jutottunk a Tesla céghez, mely első autóját 2008 és 2012-ig forgalmazta Tesla Roadster névvel. Az autó 4 másodperc alatt gyorsult 100-ra, 200 km/h volt a végsebessége, és közel 400 km-t lehetett vele megtenni. De még nem jutottunk el a legnagyobb hatótávval rendelkező autóhoz. Ami ma kapható, az a Tesla Model S verziója, amely gyári adatok szerint 600 km-t is képes megtenni. Így a valaha hivatalosan forgalmazott tisztán elektromos meghajtású autók között egy töltéssel megtehető maximális hatótávolság szerint a legnagyobb különbség csupán 480 km. Nézzük először a 6-7 millió környékét. Noha itt nincs nagy választék, de amennyiben lehet kapni, érdemes megfontolni ezek megvásárlását is. Majd a 10 millió forint körül kaphatóak következnek. Aztán megnézzük a 10-15 milliós árhatárt családi elektromos autóknál. Ezt követik az SUV-k 15-20 millió között. Végül zárjuk a prémium kategóriánál 20 millió felett. Akkor lássuk! Ebbe az árkategóriába három autó esik bele. A Skoda Citigo E, a Volkswagen e-Up és a Smart EQ. Ha
Hatótávokat tekintve VLTP szerint a Volkswagen és a Skoda fej-fej mellett haladnak. A Smart EQ közel a fele. De az adatokból elég. Nézzük inkább a frankfurti bemutató képsorait, mert ahogy mondani szokták, egy kép többet ér ezer szónál. Ebben a kategóriában utolsó versenyzőnek az Opel Corsa maradt, amely igen szépre sikerült, és az adatai is igen ígéretesek, akár a hatótávot nézzük, akár pedig az árát. Sajnos ezekkel a csodás képsorokkal el is jutottunk mai videónk végére, mivel ez a téma oly hatalmas, hogy nem akartam egyetlen rövid, 10 perces kis videóba belegyúrni mindazt, amit érdemesnek tartottam, hogy bemutassak nektek. Ezért a következő videóban, amely 2 hét múlva lesz látható, ezt fogom folytatni, ahol igazi csemegéket hoztam el nektek. Prémium kategóriás elektromos autók fogják elkápráztatni azt, aki velem tart. Köszönöm, hogy megnéztétek a mai videót, remélem tetszett. Ha igen,
nyomj egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni. Sziasztok!